Sziasztok, itt vagyok megint, és a mai nap témája az a GPZ 550-es, amit még nem is tudom, 1 vagy 2 hónapja vettem, felújítandó állapotban, és a felújítás elindult méghozzá úgy, hogy az egész motor miszlikbe van, teljesen kicsantoztam, a vázat elküldtem homokfúvatni, meg porfestetni, a motorblokk külön van, és az összes alkatrész igaziból bent van a lakásban, mert a garázsban hideg van, mindas nem lehet szerelni, bent van a lakásban, és 3 kupacban van az összes hozzávaló. Az első kupac, amit megtisztítás után újból fel tudok használni, mintha új lenne. A második az, amit újból kell festetnem, fényeztetni, homokszórni, galvanizálni, vagy egyéb módon felületkezelni, és a harmadik kupac pedig amiből újat kell vennem, vagy bontottat, de ami semmi... Ezt nem hiszem el! Mi ez itt a kádban? Milyen alkatrész ez? A tank van ott, meg a sárvédő. De ne hülyeskedj, már vinném a gyereket fürdeni. De majd várd meg, még végzek fel, hát meg kell csinálni, meg kell pucolnom, mert így nem lehet... ez nem érdekel, az alkatrész nem a kádba való. Vidd le innen a garázsba. Jó, na, szóval az a lényeg, hagyjál már békén. Az a lényeg az egészben, hogy a teljes ilyen apró ilyen fém dolgokat, mivel a garázsban nem tudok dolgozni, ezért a konyhában végzem a felújításokat, a nagyobb dolgokat nyilván a kádban tisztítottam le, és a konyhában hát citromsavval, ecettel, meg minden. De komolyan VD40-et tettél a fogkefe mellé? Hát nem azzal mostam meg a gyerek fogát. Rá van írva, hogy VD40, tehát most... Jó, de ne a fogkefe mellé tedd már, hát nem odavaló. Jó, de... Jó, oké, majd elteszem onnan. Majd amikor végzek a tankkal, jó? Na, tehát az a lényeg, hogy így nem lehet. Tehát, na, van a 4 karbi, ugye egyből van, ezeket ki kell tisztítani, és ezeket nem lehet csinálni így a betonon, meg ilyesmi, és ugye, mint tudjátok, hogy nekem ilyen jó műhelyem, vagy ilyesmi nincsen, a garázsban nem lehet, mert ott villany se. De figyelj, ez citromsav, a cukor helyett. És mikor limonádét iszod, nincs vele bajod. Cukor helyére tetted a citromsavat. Hát gondolkozzál már, belerakom a cukor helyére a palacsintába a citromsavat. De most komolyan. Ezek nem normálisak. Hát nem lehet megkülönböztetni a cukrot a citromsavtól. Hát na, ezért kell minden ilyen dolgra, ilyen zárható kupak, mert beleiszik a végén. Jó, hogy a citromsav pont ugyanúgy néz ki, mint a cukor, de hát azért nehogy már egy felnőtt ember ne tudja megkülönböztetni, nem hiszem el. Így nem lehet élni, így nem lehet csinálni semmit. Na, tehát az a lényeg, hogy igen, hát na, ilyen anyagokra szükség van a tisztításhoz, és az a lakásban történik most itt télen. És itt pedig áll egészen pontosan ebben a citromsavban, amit ilyen porként lehet megvenni és vízbe feloldani, és imádom, tehát azóta mindent ezzel csinálok. Itt lehet látni, hogy ez a féktartó vas, ami egy ilyen vas, és így teljesen fémtisztára így nézd meg ezt, ameddig beleért a vízbe, teljesen fémig leszette, itt semmi nincs megcsiszolva, vagy kaparva, vagy ilyesmi, hanem ami lejött így magától, és ez egyszerűen fantasztikus, úgyhogy nagyon sok alkatrészt ázott ebben a savban, és még fog is. Úgyhogy miközben csinálom ezeket a dolgokat, eszembe jutott, hogy én 10 évvel ezelőtt egy Simpsont felújítottam már a panában a második emeleten, úgyhogy a kész motort letoltam a lépcsőn, de ez egy kicsit nagyobb jármű, ezt nem tudom, majd ha össze tudnám rakni a nappaliba, de utána nem tudnám kijuttatni a lakásból se, hogy nem tudok vele elfordulni a lépcsőházban, meg nehéz, meg ilyenek, szóval az a lényeg, hogy ezt nem tudom a lakásba felújítani, sajnos. Viszont eszembe jutott, hogy volt egy videoklip, ahol egy ilyen angol, ilyen ska zenekar, vagy nem is tudom, hogy milyen stílusban játszanak, arról szólt, hogy vett az ember egy motort, és a lakásba újította fel, és az teljesen világos volt, hogy aki ezt a videoklipet megcsinálta, az már csinált ilyet otthon, mert anélkül nem lehetne ezeket teljes átéléssel előadni. Úgyhogy az van, hogy ide bevágok most egy kis részt belőle, hogy lássátok, miről van szó, meg a linket beteszem a leírásba, és a következő pedig egy 2 hete felvett videó lesz, amit még kint a garázsba vettem fel, amikor szedtem szét a motort. Úgyhogy egyelőre ennyi van, majd hogyha lesz fejlemény vele, akkor jövök többi videóval, most ezt nézzétek meg, hogyha van kedvetek.
vacation, but I got to admit I can't wait. But when my baby came home that evening, I never seen her get so mad before. She got these leg shields in the hallway, side panels on the bed, an engine soaking in the bath bits. Egy ideje nem töltöttem föl videót, pedig a dolgok azért zajlanak, csak semmi nem ford ki olyan módon, hogy érdemes lett volna egy epizódot csinálni, illetve elég elfoglalt vagyok. Az is beszélek ilyen gyorsan, hogy haladjunk így ezekkel a dolgokkal, mert nem soká besötétedik, és semmit nem haladok. Következő helyzet, itt ülök a Kawasaki mellett, amit ugye elkezdtem szétszedni, és az a cél, hogy még egy-két héten belül odaig eljutok, hogy a vázat teljesen ki tudom pucolni, hogy nem lesz más, csak a váz, az üres váz, és akkor el tudom vinni homokszórni, meg porfestetni. Ha valaki követi a videóimat, akkor tudja, hogy volt ez a BMW K100-as vagy K1001-es, és akkor az volt vele, hogy ellopták, és akkor az volt vele, hogy egy hónapig semmit nem tudtam róla, és akkor az volt, hogy megvettem ezt a Kawasaki GP-zét, mert ezért kell egy motor. Ha követitek a videót, akkor erről is készült egy epizód, és akkor az volt, hogy amikor meglett a Kawasaki, 3 nap múlva meglett az ellopott BMW is, és akkor az volt, hogy 3 nap múlva vissza is kaptam, és akkor az volt, hogy fizetnem kellett 192 fontot a rendőrségnek azért, hogy begyűjtötték a motoromat. Mondtam nekik, hogy ez semmiben sem különbözik attól, mint hogyha a tolvaj kértem váltságdíjat. Tehát közölték, hogy van 7 napom, hogy elvinjem a motort a telepről, különben utána bezúzzák, és elvitte, akkor 192 fontot kell kifizetnem, felhúztam magam, mondtam a nyomoznak, hogy mi különbség van akközött, hogyha a tolvaj hív föl, és mondja nekem, hogy visszavásárolhatom a motor 192 fontért, mert 7 múlva belóvja a folyóba, hogy technikailag a rendőrség lépett a tolvajnak a szerepébe, és igaziból a tolvaj kellett volna, hogy visszavásárlási ajánlattal jöjjön. Nekem nem a rendőrség, mindegy, kifizettem a 192-t, amit kifizetett a biztosító. Végül, mert kifizetett a biztosít, nem akarok számokat említeni, és senki ne turkáljon a zsebembe. Számokat nem mondok, de kifizettek egy összeget, ami nem túl jó, de nem is túl rossz, de közben az történt, hogy egyik kollégám átjött az én kis irodámba, és mondta, hogy neki kéne ez a BMW. Mondtam neki, hogy jó, abban az állapotban volt, ahogy meg lett találva, tehát ha láttátok a videót, úgy szét lett barmolva, vagy csomó, nézzétek meg, ha nem láttátok. És abban az állapotban volt, még egy anyát nem lazítottam meg, mondtam neki, hogy addig beszélhetünk eladásról, amíg nem nyúlok hozzá, elkezdem szétszedni és megcsinálni, volt azon más munka is. Ja igen, kaptam kommenteket, lefikázták az én jó kis BMW-met, tudom, hogy ilyen zsebkopott állapotban volt, de ez egy napi használós motor volt, nem egy kiállítási darab, és egyébként bejártam vele fél Angliát, minden gond nélkül. Tehát azért kicsit fájt, szíven ütött, hogy valaki beírta, hogy örülni kellett volna, amikor végre ellopták ilyenek. Azért szemétség volt, azt nem kellett volna. Na mindegy, azért fel tudom dolgozni, felnőtt ember vagyok, de az a lényeg, hogy átjött a kollega, és mondta, hogy mennyit kérek a BMW-ről, és mondtam neki, hogy én sehol nem hirdettem. Az a helyzet, hogy én nem kérek semennyit, hanem te jöttél át, hogy érdekelne a moci, úgyhogy mondj nekem egy ajánlatot, és egy olyan ajánlatot mondasz, amit így meginog a lábam, megremegek egy picit, vagy ilyesmi, akkor meg tudunk egyezni. És mondott egy olyan összeget, amit kiszámoltam, hogy az összeg már igaziból önmagában is jó volt, plusz még kaptam a biztosítótól is valamennyit, és akkor úgy voltam, hogy jó, akkor lesz elkülönítek egy összeget, amit bele tudok locsolni a Kawasakiba, és akkor elengedtem a BMW-t, úgyhogy elvitte a csávó, azzal a nagy reményekkel, hogy Café Racer fog beleépíteni, lelke rajta, csinálja meg, támogatom benne, ha lámányt lelkileg, anyagilag nem, ha ilyen tervei vannak, és elbúcsúztam a BMW-től, itt van, amikor a srác elviszi. Szóval BMW nincs,
Kawasaki van, és akkor neki is álltam, és azért is beszélek ilyen gyors, hogy haladjak vele, mert itt azt mondja, hogy mindjárt 4 óra, és 7 sötétedik, és van 3 szabad napom most a mai után még így egyben, amikor szeretném a harmadik nap végére ezt egészet letudni. Volt egy olyan tervem, hogy készítek videót lépésenként, hogy történik egy ilyen Kawasakinak a felújítása, onnantól kezdve, hogy az első anyát meglazítom egész addig, amíg az utolsót meghúzom lépésenként, mindent bemutatva, és ez úgy döntöttem, hogy el se kezdem ezt a videót 2 okból. Az egyik, hogy vannak olyanok, akik nálam sokkal jobban csinálják ezt, és van egy magyar fiú, magyar nyelvű YouTube csatorna, abszolút hiánypótló, tehát magyar nyelven semmit nem lehet megtalálni, semmilyen tartalom nincs magyar nyelven, már olyan, ami igaziból érdekes, de az ő csatornája nem csak, hogy tudományos, srác, ez egy gépészmérnök, ha jól sejtem, hanem nagyon szórakoztató is, legalábbis nekem nagyon tetszik a stílusa, és az a helyzet, hogy pont egy ugyanilyen gépézét, egy takra ugyanilyen gépézét kb. Hasonló állapotban vett meg, és újított föl ilyen patent állapotúra, és azt hiszem egy 10 epizódos sorozatot csinált, hogy lépésenként elmagyarázva, bemutatva, nagyon szórakoztató. Ajánlani tudom, bevágok ide néhány képkockát, hogy kapjatok egy kis ízelítőt, és a linket beteszem a leírásba, mert az ilyen csatornákat abszolút csak támogatni tudom, tehát sok sikert ennek a fiúnak, csinálja csak tovább. Én 5-ször végignéztem mind az összes epizódot, és hát ugye egy nagyon sok ötletet, meg tanácsot onnan kaptam és vettem, hogy ugye, hogy haladjak majd ezzel a mocival. Úgyhogy nézzétek meg! A 80-as évek csúcsfutóművével, komoly fegyvertényt jelentő fékekkel, high-tech elektronikával és idomzattal búcsúztatták azt a korszakot, ami ezekkel a modellekkel zárult le. Itt először le akartam venni a konzolt, de aztán rájöttem, hogy még a lágtartó csavarja is tartja. De eszembe jutott, hogy még most könnyebb lesz levenni a fék munkahengert, hiszen annak a csavarjai is jó eséllyel be vannak oxidálódva. A teljes fékrendszer következett az elosztóval és a féknyergekkel. A fék össze van kötve az első teleszkóppal, ez az anti-dive rendszer, amiről egyszer majd külön mesélek. Következhet a következő nagy mutatvány, kivenni a blokkot a vázból. Aztán a dugattyúkat kezdtem kilövöldözni. Az egy dugattyús féknyergeknél ez egy nagyon egyszerű és hálás feladat, mert csak annyit kell tenni, hogy egy gumírozott csövű levegőpisztollyal belefújjunk a fékcső furatába. A másik ok, amire el se kezdtem forgatni nagyon, hogy a forgatási helyszínek, tehát a lakásom és a garázs ez egyszerűen olyan állapotban vannak, hogy vállalhatatlan, teljesen vállalhatatlan filmezési szempontból. Itt ebben a garázsban egy legutóbbi költözés, amikor egy kétszer olyan nagy lakásból egy fel akkorába, és a fele cuccot nem tudtam magával vinni, és ez itt kötött ki, könyvespolc, itt egy fél lakás itt van benn, és akkor csak az ilyen kb. Fele vagy inkább 1/3 van, ahol itt most tevékenykedünk, itt forgatni nem lehet. A másik pedig, hogy ez a garázs, ez egy ilyen, nem is tudom, 5 kilométer, lehet, hogy 6 távolságra van a lakásomtól, és itt nem nagyon tudok dolgozni, itt nincs villany, úgyhogy aksis gépeket hoztam ki, meg ilyenek. Tehát nagyon dolgozni nem tudok, hanem az van, hogy leszedek egy halom cuccot, és akkor összegyűrik egy kartondobozba, egy szatyorakhoz, hazaviszem, és akkor otthon a konyhába szépen elkezdem a festéket lemaradni, csiszolni, mit tudom én, lefújom utána a sütőben, ott állnak az alkatrészek egy ilyen 40-50 fokos mérsékletben egy napig, hogy száradjanak, a fürdőszobában ott állnak ilyen különböző ilyen leöblítésre váró alkatrészek, az új dolgok gyűlnek egy ilyen halomba, féktárcsa, fékbetétek, új gumit vettem. Ezek mind ott állnak a lakásban, és ezt, ha valaki meglátja, ezt én nem szeretném publikálni. Tehát a konyha úgy néz ki, hogy egy hete nem ettem. Egy hete nem ettem otthon, vagy mint nem főztem, mert ott csinálok valami kaját, szabadnapos voltam, és akkor így körülnéztem, és igazából hol csinálok kaját. Tehát a sütőt nem tudom, tele van alkatrész, aztán abban én nem csinálok kaját, még ki nem takarítom alaposan, meg hogy el nem tűnik belőle a dolog. Úgyhogy mindig el kellett mennem kajálni, vagy rendelnem kellett valamit, és ez teljesen vállalhatatlan. Na, úgyhogy eleget dumáltam, nézzétek meg ennek a fiúnak a videóit,
és nem csak a gépéző, más motort is felújít, tök jó, imádom a srácot, nagyon-nagyon jó videói vannak, és ahhoz képest sajnos érdemtelenül kevesen nézik, és tehát nincs nagy nézettsége ahhoz képest, hogy igazi minőségi tartalmat szolgáltat, úgyhogy nézzétek a videóit, csináljuk neki forgalmat, mert igazán megérdemli, mert sokat dolgozott vele, és nagyon jó videói vannak. A másik pedig, ezt angolul beszélő nézőimnek javaslom, néztem egy csomó videót, ahol ilyen gépézéket szerelnek, és találtam egy igazán szomorú történetet, ahogy egy észak-velszi fiú, már felvettem vele a kapcsolatot, írta neki részvétem sajnos, hogy mibe vágtam a fejszét. Volt, aki írta nekem, hogy az a Kawasaki, amit ugye mikor elhozta abba a videóban, amikor elhoztuk a Lackóval, Lancasterből, hogy ez max bontásra vagy alkatrésznek lenne jó. Na hát, ha ez az övéhez képest egy patent állapotú motor. Tehát egy olyan gépézét szedett össze, valószínűleg az is, mint ez is ilyen tengerparti jármű, ami a sós levegő, a sós páradús levegő évtizedeken át való hatása minden fényfelületet kikezd. Hát, nézzétek meg az övét is ezt, ő eldöntött, hogy fel fogja újítani, és hát ha valaki szeret látni ilyen feltámadás történeteket, akkor nézze meg az övét, beteszem a linkjét a leírásba, és egy pár képkocát most bevágok ide. Kawasaki GP-Z from 1982. Difficult to get off the trailer. It's unfortunately locked up, not moving. As you can see, it's in a pretty sorry state. Needs a good going over. Classic rust, obviously being left for so long. There's quite a few original parts missing, including the airbox, which would be quite difficult to find, I believe. No compression in the forks, and it's just in a general sorry state. You can see the chain absolutely knackered, suspension knackered. There's a lot of parts that need replacing. Clearly been slid down the road at some point, looking at the pegs. Oil filter, that's going to need changing. Airbox is missing. Na, ennyi a lényeg, és megyek, haladok, jelentkezem, hogyha van valami fejlemény vagy eredmény, úgyhogy szevasztok, találkozunk egyszer majd valamikor.